Bukfenc 8 hónap körüli kislány, most esett túl az ivartalanításon. Nagyon kedves, játékos, kissé kajlakölyök kutya, de a 2 hónap alatt, amióta mellhelyen van, sokat komolyodott. Nagyon szépen sétál pórázon, alkalmazkodó kislány, a többi kutyával is nagyszerűen kijön. Fázni, ahogy régen, nincs miért élni, vágyni, mindent kívánni, hogy a tegnap is elmúlt rég. Nincs miben bízni, nézni, gyönyörrel élni, ahogy régen. A 2 testvér együtt került be az állatotthonba november 1-én, 2 hónaposan. Saját gazdáik adták le őket, mert nem tudták megtartani a kölyköket. Kedves, vidám, egészséges kiskutyák, nagyon elevenek, játékosak. Rézi vizsla, ribizli kopó jellegű. Ahogy rég, amikor nem volt, ami fájjon és elszakítson még, de ez úgy fáj, ahogy semmi. Szeretném hinni, hogy ez álom még, de ez úgy fáj, ahogy semmi. Szeretném hinni, hogy felébredünk még, de ez úgy fáj, ahogy semmi. Jó lenne tudni, hogy Bob is 1 év körüli, végtelenül szelíd és kedves kutyalány, már ivartalanítva van. Imádja az embereket, a gyerekeket és mindenféle élőlényt. Olyan kutya, aki órákig ülne a gazdilába mellett szótlanul, kivárva, hogy vele foglalkozzanak. Nagyon meghálálná a törődést. Lotti 3 év körüli, kistermetű terrier keverék. Nagyon kedves és bújós kutya, pórázon szépen sétál, más kutyákkal remekül kijön. Terrier vérének köszönhetően nagyon aktív, pörgős kiskutya, biztosítani kell neki a megfelelő mennyiségű mozgást. Okos, értelmes, könnyen tanítható. Lassacskán eltűnt minden, maradt a csend. Szirmot még első adásunkban mutattuk be, azóta szerencsére gazdára talált és családban élhet. Patrik azon kutyusok egyike, akik segítőinknek hála Németországban leltek otthonra és lelkiismeretes gazdára. Gróf egy gyönyörű kert őrzője lett, és persze gazdái kedvence. Herceg sokáig várt a menhelyen, hogy szerető gazdát találjon, aki a sok kutya közül pont őt választja. Idén ősszel végre eljött a várva várt nap, azóta boldog kutyaként új családjával éli életét. Dio egy gyömrői családhoz került, akik sokáig jártak ki hozzá a menhelyre másik kutyájukkal, hogy összeszoktassák őket. Nagyon kitartóak voltak, és meg is lett az eredménye. Talpi is Németországba került, és nagyon jól érzi magát. Gazdái szuperkutyusnak tartják, és hálásak, hogy Talpi az övék lehet. Buktában még a nyáron a Lecsó Fesztiválon szeretett bele egy fiatal pár, akik azóta boldog gazdái Buktának, aki egy gyönyörű, rostcsont kutyává vált új szerető környezetében. Testvére Bella is gazdihoz került, a triumvirátus közül már csak Bátor várja az igazit. Süti német gazdái álomkutyája lett. Minden családtagot szeret, de legszívesebben a kislány ölében alszik. Az Állatmentő Liga vagyunk, egy újonnan alakult csapat, akik már elég régen dolgoznak az állatmentésben.
Leginkább állatkínzásokkal foglalkozunk, ilyen ügyekre megyünk ki helyszínekre, és ott eljárunk rendőrségi segítséggel legtöbbször, mert ugye nekünk nincsen jogkörünk intézkedni ilyen esetekben. Ez a csapatnak egy töredéke. Fiúk vannak, erősek, és nem félnek semmitől, de a lányok sem. Hál' Istennek elég sok cég támogat már minket, úgy állatteledellel, mint reklámmal, pólónyomás, és mivel még? Sok mindennel. És sok mindennel. Próbálunk menhelyeken segíteni, az örökbeadást próbáljuk segíteni, illetve takarítani, sétáltatni, ilyesmi terveink vannak a jövőben. Több menhellyel szeretnénk így felvenni a kapcsolatot. És hogy kerültetek kapcsolatba az árvácskák állatnál? Ez egy régi történet. Akkor még mint teljesen magánember működtem, illetve kapcsolatban voltam a többiekkel, de akkor még nem mint egyesület működtünk. Találtam egy kutyust, akinek sérült volt a lába, és nem tudtam hazavinni, mert teltház van nálam is otthon, én is ideiglenes befogadással foglalkozom, és kiírtam a netre, hogy valaki segítsen, mert nem tudom befogadni, egy felnőtt kutyusról volt szó. Senki nem jelentkezett, egyedül a Zsuzsi innen. És így kerültünk kapcsolatban. Ezután volt egy iskolában egy megjelenésünk, ahol kutyáledelt gyűjtöttünk, amit a árvácskának ajánlottunk fel. ...2011 utolsó negyedéve is mozgalmasan telt az árvácskáknál. Október 8-án, mint korábbi összefoglalónkban már láthatták, nagy sikerű városi rendezvényt tartottunk Gyömrőn az Eskütéren. Köszönjük minden támogató, segítő és kilátogató állatbarátnak, hogy részt vettek jótékonysági napunk sikeressé tételében. Mind novemberi, mind decemberi sétáltatós napunkra a korábbiaknál is többen látogattak el hozzánk. Önkénteseink és a Rákosmenti kutyaiskolából rendszeresen hozzánk látogatók egyre több kutyánál érik el, hogy póráz nélkül is elengedhetők a réten, és hívásra azonnal visszajönnek. Decemberi sétáltatós napunkat a karácsony jegyében hirdettük meg. Kértük, hogy aki tud, hozzon valami apró ajándékot a kutyáknak, és természetesen mi sem engedtünk el senkit sem üres kézzel. Rengeteg a kutyák ellátásához, házai komfortosabb átételéhez használható holmit kaptunk, alig fértek a feldíszített karácsonyfa alá. Köszönet érte minden nagy lelkű adakozónak.
Mindenkinek boldog karácsonyt és szép új évet, maguknak pedig szerető gazdit és nyugodt, boldog életet kívánnak a gyömrői árvátság állatotthon lakói.